Itt vagyunk Ferencvárosban, annak is az egyik ikonikus terén, a Bakács téren. 2008-2009 környékén egy munkatársam azt javasolta, hogy nézzük meg, hogy lehetne itt közösségi alapítványt csinálni. Emberekkel beszélgettünk, megkérdeztük őket, hogy mire lenne itt szükség, elkezdtük a pénzgyűjtést, és engem az a megtiszteltetés ért, hogy én lettem az alapítványnak az alapítója. Engem nagyon inspirált az, hogy izgalmas és érdekes emberekkel dolgozhattam, az, hogy az ő szemükön keresztül, az ő szempontjukból ismerhettem meg a saját kerületemet. Láttam azt, hogy lépésről lépésre növekszik az alapítvány. 10 évvel az alapítás után azt látom, hogy ez a közösségi alapítvány egyre ismertebb a kerületben, egyre több embernek ad lehetőséget, hogy a saját eszközeivel, pénzzel, önkéntes munkával, ötletekkel tegyen ezért a közösségért, és azóta több mint fél tucat új közösségi alapítvány alapult. A Gyökerek és Szárnyak Alapítvány 2014 óta foglalkozik közösségi alapítványokkal. A közösségi alapítvány az lényegében egy olyan szervezet, ami közösségeket és kapcsolatokat épít adománygyűjtésen és támogatásosztáson keresztül. A mi szerepünk ebben az, hogy anyagi és szakmai segítséget nyújtunk ezeknek a szervezeteknek. Ez a szakmai segítség képzéseken keresztül valósul meg, amiknek a fókusz az adománygyűjtés, a támogatásosztás és a csapatnak és a kuratóriumnak az építése. Hiszünk benne, hogy a közösségi alapítványi forma az egy új kultúrát hoz létre, ami a helyi közösség tagjai között erősíti és építi a bizalmat, az együttműködést és a párbeszédet, amire Magyarországon nagyon nagy szükség van, és ezt legjobban a tapasztalatunk szerint a helyi ügyek mentén lehet létrehozni, hiszen a helyi ügyek kapcsán sokkal kevésbé számítanak a politikai, gazdasági, világnézeti különbségek, és egyszerűen lehetőséget ad helyi cselekvésre. Jelenleg országszerte 7 közösségi alapítvány működik, ebből 5 az elmúlt évben jött létre, és további helyszíneken dolgozunk olyan csoportokkal, akik szeretnék létrehozni a saját közösségi alapítványukat. Rengeteg új élményt adott, olyan szempontokat, olyan embereket, olyan érzések és elszántságoknak a megismerését és megtapasztalását, amiről azt hittem, hogy csak belül van, és most kiderült, hogy a világban is van, másokban nagyon, nagyon sokat kaptam tőle. Nekem ez pont ez a közösségi alapítványi kör, amiben egy helyi közösséget tudunk megismerni, segíteni őket, együtt pulzálni tulajdonképpen egy kerülettel, úgyhogy ezt a pont jó mértékű cselekvési hatókört adja nekem. A legbüszkébb arra vagyok, hogy még mindig együtt vagyunk. 10 ember, akiket teljesen ismeretlenül összehozott az élet, hogy csináljunk egy ilyen alapítványt, a célokban egyetértettünk, és 10 ember, 10 különböző munkastílus, felfogás az életről, és ezt összehangolni egy olyan bonyolult feladatban, amit egy közösségi alapítvány jelenít. Megéltünk viharokat, csendesebb időket, feltámadásokat. Én erre nagyon büszke vagyok. Büszke vagyok arra, hogy sose adtuk föl, és hogy ennyi jó embert össze tudtunk szedni. Egyre többen értik meg azt, hogy mit csinálunk mi, és mi is ez a közösségi alapítvány is, hogy miért jó az, hogyha nem csak magunkra gondolunk, hanem megpróbálunk úgy több emberben is, és több embernek is jót adni. Szóval hogy arra vagyok a legbüszkébb, hogy egyre többen megértik, egyre könnyebben azt, hogy miért jó közösségekben gondolkozni és közösségben dolgozni. Kézzelfoghatóvá tenni azt, ami tényleg először egy szép vízió volt, és azt tudtuk csak mondani, hogy majd csodálatos dolgokat fogunk csinálni, és elkezdtük csinálni, és ez nagyon jó érzés.